Sziasztok, pajtik! Sziasztok, gazdik! Hát mi ma is kimentünk a görög dombra játszani, olyan jó kutya módjára. És mit találunk kint a dombon? Egy remek zöld labdát. Lili játszik a kutyákkal, Artur írja a labdát. Nem tartott túl sokáig. A képek is bizonyítják, pár perc rágás, és a labda már puha. Nos, ime, a labdának annyi. Lukas már ereszt, Bence ül mellette, s vigyázza, nehogy valaki beleszóljon a dolgába. De tudjátok, a Lukas labdát még ki kell rágni, azon még van munka, azon még lehet dolgozni. Mindeközben Flódni és Lili játszik keményen. Nagy a háború, nagy a küzdelem minden oldalon. Lili játszik Flódnival, Artur a labdával, és Bence vigyázza őket, nehogy összekeveredjenek a munka folyamaton. És kérem, a labda véglapjait járja. Artur már szinte be is fejezte. Már itt-ott jókor a lukak díszelegnek rajta, de ő nem adja föl, nem egy egyszerű eset. Bence csak figyel, de nem sokára megszerzi a labdát. Egy kis rágásra neki is kellhet. És miközben a fiúk a labdával vannak elfoglalva, Lili Flódnival játszik. Rendületlenül egy nagyon komoly birkózásba mennek bele. És míg Liliék bunyóznak, Miska teljes tekintettel figyeli őket, mit művelnek. Mit művelnek Artúrék, mit művelnek Liliék. Bizony Lili egyedül maradt, Flódni elment haza. Eközben Artur rágta a labdát, és Bence megszerezte. Most már övé a labda, tehát Lili várhat még. De ne féljetek, nem marad labda nélkül, ő hozzá is el fog kerülni ez a labda. Előbb vagy utóbb?
És hát ugye megmondtam, már Lili rágja a labdát, megszerezte. Hát itt ér véget a labda története. Gazda ezt a labdát megszerezte, és bedobta a bokor alá. Ennyi volt a mese. Örültetek a mesénknek? Tetszett nektek is? Hát mi elköszönünk tőletek. Labdának vége, kutyák mennek haza, ennyi volt a mai mesénk. Sziasztok, Pajtik, sziasztok, Gazdik. Mi búcsúzunk.